Ugye hőszivattyús rendszereknek az értékesítésével foglalkozunk, ezeket a rendszereket normál esetben mi üzemeljük be, de egyre több partner részéről felmerült, hogy ők is értékesítenék a rendszereket, és esetleg ők üzemelnék be. Úgy döntöttünk, hogy tartunk egy oktatást, ami során harctéri tapasztalatot lehet szerezni, be fogjuk csavargatni szépen a kábeleket, el fogjuk indítani, fújjuk a hideget, a meleget, amire éppen szükség van, mindenki megtanulhatja, hogy működik ez élőben. Tehát nem egy ilyen tantermi jellegű oktatást fogunk itt tartani, hanem egy ilyen ennél sokkal konkrétabbat, csavarhúzóval, fogókkal, mindenféle szerszámmal, és azt várom, hogy az oktatás végére mindenki komfortosan fog viszonyulni az LG hőszivattyúhoz, ennek a saját vezérléséhez és a zónavezérléshez is, mivel a legmagasabb komfortú rendszereket kivitelezzük. Szakmán belül gyenge áram engem nagyon érdekel, vezérlés, kiépítés, meg hasonló dolgok, ezért amikor megtudtam, hogy lehet ilyet is csinálni, és azért jöttem el a tanfolyamra, mert nagyon érdekel, hogy nézzük. Úgy gondolom, hogy ez az oktatás nagyon hasznos volt számomra, és a szakmai fejlődésemhez nagyon jó alapot biztosított, már betekintést nyertem az épületgépészeti rendszereknek a vezérlése, szabályzási technológiájába, ami a jövő Magyarországon és az egész világon, és örülök neki, hogy részese lehetek ennek, és alakíthatom ki az új rendszereket. Túl a konkrétumokon egy ilyen átfogó, szélesebb rátekintést is kaptunk, meg így általánosságban is tudtunk átbeszélni dolgokat, megérteni, helyére tenni. Elégedetten távozok ma.